2 éves kora óta őrizget egy Jubilee nevű játékcsimpánzt, ami örökre meghatározta az életét. Afrikáról álmodozott az iskolában, és Afrikáról álmodozott, amikor titkárnőképzőbe iratták, és amikor felcsapott pincérnőnek, hogy garasonként gyűjtse össze az útravalót. 43 évvel ezelőtt édesanyja kísérte el a tanzániai Gombe Nemzeti Parkba, hogy valóra válthassa álmát és a csimpánzokat tanulmányozhassa. És ott olyasmi történt vele, ami előtte még soha senkivel, a vadcsimpánzok befogadták maguk közé. A szólás szabadságának vendége a világhírű főemlős kutató Jane Goodall. Jó estét kívánok! Vannak visszatérő emlékei azokból az időkből, tehát nem tudom én, események, drámai események, szituációk, vagy szép emlékek, amiket őriz még azokból az időkből? Természetesen nagyon sok emlékem van, és nagyon izgalmas is, mert amikor először odaértem, a csimpánzok annyira konzervatívak voltak, nem láttak fehér majmot korábban, és alapvetően én fehér majom voltam számukra, és elszöktek, de végül is az egyik csimpánz, akit szürke szakállas Dávidnak neveztem, elfelejtett a félelméről, és ő volt az, aki bevezetett engem a mágikus kapun át a vadak világába, a csimpánzok világába. A legdrámaibb emlék abból a korai időből az volt, amikor egy szép napon a hosszú fűben mentem, és néztem, és láttam egy csimpánzt, aki egy termesz boly fölött kuporgott, és a növényeken át láttam, hogy egy kis fűszálat használ, hogy kihalásza a termeszt a föld alatti bolyból, és néha lecsupaszította a gajacskát, és így szerszámot csinált magának. És valóban ez rendkívül izgalmas volt, ugyanis akkor úgy gondolták, hogy csak is az emberi lények tudnak szerszámot használni. Az emberi definíció az volt, hogy szerszámkészítő. És az egyik megfigyelés, amely Louis Leakey-t, támogatómat, tanáromat, ez a felismerés vette rá, hogy pénzt kérjen a Nemzeti Földrajzi Társaságtól. Tehát az első 6 havi pénzünk kifogyott, akkor tovább tanulmányozhattam őket. És egyébként szokott mai napig szürke szakálú Dáviddal, meg Fifivel, meg a többiekkel álmodni? Gyakran gondolok rájuk, és Fifi természetesen még él ma is, és a szürke szakállas Dávid emléke gyakran van velem, nézem a képét, ott van a falon a szobámban, bocsásson meg. Egyébként most hozott magával egy majmot, én nem tudom, hogy általában véve is így szokott fellépni, vagy interjúkat adni, de ez ugye nem a korabeli. No, this one is 6 years old. 6 éves. It's called Mr. H, which stands for hope. Mr. H a neve, tehát a remény, by one of the most amazing people who az gives me egyik inspiration. legkedvesebb, legihletőbb személy adta nekem, aki 25 éves korában megvakult, elhatározta, hogy tudós lesz, és meg is tette. Azt mondta, hogy az életben valami rosszra fordul, mindig van egy mód előre törni. Tehát ő egyike azoknak, akik ihletet adnak nekem a megtörhetetlen emberi szellemről. Ez a majom már 49 országban volt velem, és kb. 2 millió ember simogatta meg, mert én azt mondom, hogy ha megsimogatod, valami az ihletből rád is átsugár. Maradjon egy kicsit akkor mellettem, majd visszaadom, csak úgy kölcsön. Egyéb iránt mit gondol, családtaggá avatták önt a csimpánzok, vagy egész egyszerűen csak elfogadták? A csimpánzok elfogadtak engem, megtanultak, hogy bízzák bennem. Különös teremtmény voltam, de nem ártottam nekik. És szürke szakálú Dávidtól megtanulták, hogy valójában nem vagyok igazán ijesztő. Értem. Na most tudna-e éles határvonalat húzni, és tulajdonképpen ez a kérdés, de mielőtt erre rátérünk, szóval hogy ilyen közel került? Van-e az életében még legalább egy olyan fontos dolog, mint a csimpánzok? Nos, a kedvencem és a legjobban szeretett állatom a kutya, mert a kutya osztozik az ember hangulatában, és megvigasztalja, ha bánatos. A legizgalmasabb teremtmény kétségkívül a csimpánz azonban, és még mindig tanulunk. Ebben a 43 évben nagyon sokat tanultam. Az ember 60 fölött már egy egész sor élet, sokkal hosszabb az életünk, egész sor életét élhetünk át. Fifi mindössze 44 éves, nem néz ki túl öregnek, van egy kicsinye,
amely 5 éves, visszamegyek, és a szemébe nézek, és tudom, hogy egy gondolkodó, érző lény lelkébe tekintek. Persze sosem fogom pontosan tudni, hogy mit gondol rólam, mit gondol, ez örökre rejtély marad. Tud egyáltalán éles határvonalat húzni az ember és a csimpánzok, vagy általában mondjuk a főemlősök között, hiszen ugye most már azt is lehet olvasni, hogy a csimpánzoknak absztrakciós képessége is vannak, tehát ez mondjuk ezt a határvonalat mintha egyre inkább elmosni látszana. Nincs is éles választóvonal. Amikor a 60-as évben oda mentem, arra gondoltuk, hogy teljesen el vagyunk választva az állatok birodalmának másik részétől, de egyenként a csimpánzok elmosták ezeket a különbségeket, amik egykor léteztek. Tehát mi egyedülállók vagyunk, és azt hiszem a fő különbség az, hogy mi rendelkezünk egy bonyolult beszélt nyelvvel. Mesélhetnék történeteket Gambiból, ahogy meg tudom tanítani a gyerekeimet olyan dolgokra, ami nincsenek ott. Le tudom festeni ennek a parkot, mintha ott lenne, és meg tudjuk vitatni ezeket a témákat, és amíg tudjuk, hogy a csimpánz és más állat erre nem képes, de nagyon sok mindenben osztozunk, biológiai összetételünk tekintetében, DNS-ünk tekintetében, hiszen mindössze 1% a különbség, és az érzelmekben is osztoznak, a bánatban, az örömben, az lelki és fizikai szenvedésben részesülnek, a humorérzékük. Az hogy derült ki az ön számára, hogy a csimpánzok ugyanúgy különböző személyiségek, eltérő érzelemvilággal, mint mondjuk az emberek? Ez miből? Tehát mi volt az a szituáció, amikor egyre inkább ezt a következtetést kellett levonnia? Nem következtetés volt ez, csak egyszerűen ott volt szürke szakálú Dávid, Jenko, Plodding, és nagyon gyorsan vigasztalták egymást, beszéltek egymással. A szürke szakállas pedig nagyon agresszív volt, nagyon gyorsan elvesztette a türelmét, miközben a nőstények a különböző anyai nevesi technikáikban annyira eltérők voltak. Flo érzelmes volt és játékos, és nagyon támogatta a kicsinyeit, Passion pedig kemény volt és hideg, és nem nagyon segített a kicsinyein. És ezek a különböző anyai technikák azt jelezték, hogy eltérőek, másképp indult a majmok élete, és rendkívül fontos a korai tapasztalat az embernél is. Az állatkertben élő majmok egyébként börtönben érzik magukat? Ez úgy érdekel, erről ön mit gondol? Azt hiszem, ez az állatkerttől függ, és azt hiszem, vannak olyan állatkertek, ahol bizonyos állatok elég boldogan tudnak élni, de aztán vannak másfajta állatok, akiknek nem lenne szabad állatkertben lenniük, és általában ezek ritka állatok manapság, és a lehető legjobban kell kezelni őket, mert nem lehet őket visszaküldeni a vadonba. De például akik állatkertben születnek, azoknak az a vadon, tehát az a természetes közeg? Persze nem tudják, hogy milyen a természetes közeg, de csak azt a helyzetet ismerik, amiben éltek, mert ebben a helyzetben születtek, de ez nem jelenti azt, hogy feltétlenül boldogok is. Tehát minél bonyolultabb egy állati agy, minél összetettebb, annál kevésbé valószínű, hogy az állatok jól fogadják azokat a szegényes körülményeket, amit a fogság jelent. A csimpánzokkal és más nagy agyú állatokkal az a probléma, hogy unatkoznak, nincs elég dolguk, és ezzel tudunk foglalkozni, és ezt meg tudjuk oldani. Ma ön hol él, hogy él, mit csinál? Utazok az év 300 napján. Az életemet úgy azzal töltöm, hogy beszélek az emberekkel, megjelenek a médiában, mint most is, írok, meglátom Gambit és a csimpánzomat évente kétszer, egy-egy hétre. Alapvetően ez azért van, mert hirtelen ráébredtem, hogy a vadon élő csimpánzok eltűnőben vannak, az őserdő kezd oda lenni, az egész világon húzódik vissza, hogy az emberi populáció nő, egyre mohóbbakká válunk, és kétségbeesetten sajnálom az embereket. Az unokáimat nézem, arra gondolok, hogy mekkora kárt okoztunk ennek a bolygónak a környezetszennyezéssel, a globális felmelegedéssel, és így tovább. Én az ő korukban még másképp voltam, és nagyon szégyellem magam emiatt. Az unokái például szintén imádják a csimpánzokat?
Még nem találkoztak velük, nem elég idősek ahhoz. A legidősebb is csak 10 éves, és nem biztonságos még a gyerekeknek, hogy oda menjenek, és a Gambie Nemzeti Parkban éljenek, vagy bárhol vad csimpánzok élnek. A csimpánzok vadászok, és a kedvenc húsuk a más főemlősök húsa, és az ő szemükben az unokáim főemlősnek számítanak, tehát nem vállalom ezt. Önnek soha semmilyen konfliktusa nem volt velük? Volt egy csimpánzunk, különösen, aki veszekedős volt, az emberekkel is kikezdett, goromba volt, a legnagyobb és legesebb csimpánz volt, akivel találkoztam, Fifi második fia, és rám is haragudott, és talán 8-szor erősebb, mint én, tehát kénytelen voltam vigyázni. Soha nem fél tőlük? Tehát kezdettől fogva ez a fajta bátorság jellemezte? Tudja, néha az embernek kicsit ostobának kell lennie, amikor más félne, mert akkor egy ilyen teremtmény megtámadja az embert, és arra gondolunk, hogy el akarja törni a karunkat vagy a lábunkat. Az ember egy kicsit fél, de szerencsére csak utána jön rá. Abban a pillanatban nincs idő megijedni. Csak utána van az, hogy az ember, amikor az állat elrohant az ember mellett, akkor maradt az ember remegve a térdében és idegesen, de nem akart bántani engem, csak azt akarta jelezni, hogy képes lenne rá. De lehet, hogy nevetett. Létrejött ugye, és már évek óta működik az önintézet, a Jane Goodall intézet, és most ennek apropóján jött Magyarországra, és mi célból? A látogatásom célja az volt, hogy most már 17 országban Jane Goodall intézet, és az egyik dolog, amit tesz, aféle védőernyőt nyújt a fiatalok számára, 87 országban az egész világon, és fiatal ifjúsági csoportok jönnek létre a gimnáziumtól az egyetemig, hogy jobb helyeket teremtsenek az állatoknak, javítsák a környezetet, tehát eljöttem Magyarországra is, hogy meglássam, hogy Magyarország érdeklődik ez iránt, és hogy indítsak egy fiókot ebből a programból, és elindítsam itt egy ágát. És Bertold Erzsébetnek hála, ezt egész látogatást megtervezte. Már 11 csoport működik Pécsen, ahol tegnap voltam, és rendkívül izgalmasnak találom, csodálatos dolgokat csinálnak. És a gyerekek egy világszerte megváltoztatják a világot. Több mint 6500 csoport működik már az egész világon. Nagyon szép ennek a programnak a neve Rügyek és hajtások, amely a természet- és környezetvédelmi munkát végző gyerekcsoportok támogatásával foglalkozik. Rügyek és hajtások, ez nekem úgy nagyon tetszett. De ön, akit az egész világ tisztel, kitüntetik országról országra királyok, államfők, miniszterelnökök. És mégis a természetvédelem ügye, amit ön teljes személyében képvisel, hát, hogy úgy mondjam, alig mozdul előre. Nem furcsa ellenmondás ez? Tehát, mintha önnek a kitüntetéseket tulajdonképpen lelkiismeretük csitításaképpen adnák a különböző államfők és kormányfők. Nem igazán államfőktől kapom a kitüntetéseket, a díjak. Kofi Annan nevezett engem a békekövetének, ami nem is volt különösebben kitüntetés, de nagyon büszke vagyok rá, és ezért viselem ezt a kis tűt, kis jelvényt. 10 vagyunk a világnak, ez megvan. Tehát most egy kicsit alacsony a közvetvédelmi tudatosság, mert folyik a terrorizmus elleni háború, és az államfők ezt használják arra, hogy próbálják az embereket megakadályozni abban, hogy aggódjanak a környezetért, de a díjak, kitüntetések csak arra szolgálnak valójában, hogy bizonyos országokban és bizonyos körökben felkeltsék a figyelmet és növeljék a presztízsét az embernek, ami nagyon hasznos, amikor az ember miniszterekkel akar tárgyalni a környezetről. De a feladatom az, hogy az egyszerű emberekkel foglalkozzam, és a környezetet nem hagyhatjuk a döntéshozókra, nekünk, önnek, nekem, a gyerekeinknek, nekünk kell a különbséget megteremteni, és minden nap, amikor élünk, megváltoztatjuk a világot, amelyben élünk, mindannyiunknak választásunk van, hogy miféle differenciát akarunk létrehozni. Jane Goodallnek köszönöm szépen.